So good evening everyone. Jó estét mindenkinek. I couldn't understand a word of what they said, so I hope it was good. Remélem, hogy ami elhangzott, az jó volt, nem értettem belőle egy szót sem. I didn't have time to learn Hungarian. Nem volt időm arra, hogy megtanuljak magyarul. So this is a big subject, happiness. Ez egy nagy tárgy, nagy téma, a boldogság témája. I wasn't always a happy person. Én nem voltam mindig boldog személy. Many things happened in my life that made me sad. Nagyon sok dolog történt az életemben, ami szomorúvá tett. But coming to the Brahma Kumaris, I really learned some good tools. De azzal, hogy eljöttem a Brahma Kumarishoz, több nagyon jó eszközt vagy módszert megtanultam. And with my growing understanding, I realized that you can be constantly happy. És a megértésemmel, az, hogy fejlődött a megértésem, megértettem, hogy képes vagyok örökké vagy állandóan boldog lenni. I'm not constantly happy yet. Én nem vagyok állandóan boldog, but it's ascending. De ez az állapot, ez felfele emelkedik. But I have met some people in this university that they're 95% happy. De találkoztam olyan személyekkel, akik azt látom, hogy 95%-ban állandóan boldogok. Or maybe 98% happy. De lehet, hogy 98%-ban boldogok. So it shows it's possible. Tehát ez is megmutatta nekem, hogy ez lehetséges. And in my own life, because I've experienced both, és mivel mind a két oldalt megtapasztaltam az életemben, sadness and happiness, a boldogságot és a szomorúságot is, I feel like I've got some things to share. Úgy gondolom, hogy van egy-két dolog, amit meg tudok veletek osztani. Because if you haven't been on the journey, ha nem voltatok még ilyen utazáson, and it hasn't been your experience, és ez még nem a ti tapasztalatotok, then what do you share? Akkor mi az, amit meg tudtok osztani? But when something's deeply your experience and you've moved forward, then you've got something to share. De hogyha valamit megtapasztaltatok, és előre haladtatok azzal a tapasztalattal, akkor van mit megosztani másokkal. So I wish I had learned these things when I was like 8 years of age. Kívántam volna, hogy ezeket a tapasztalatokat már akkor is tudjam, amikor 8 éves voltam. But I learned these things when I was in my 30s. Vagy amikor 30 éves voltam. So I wasted quite a lot of time. Illetve 30 évesen tapasztaltam meg ezeket a dolgokat, tehát nagyon sok dolgot elvesztegettem időben. Because really life is about happiness. Mert valójában az élet a boldogságról szól. But because we don't understand, we experience other things. De mivel ezt nem tapasztaljuk meg, ezért van az, hogy más dolgokat tapasztalunk meg helyette. So there's some steps. Vannak lépések. They're not all easy steps. Ezek nem mind könnyű lépések. But if you want to be happy, you have to walk these steps. De hogyha boldogok akartok lenni, akkor meg kell tennetek ezeket a lépéseket. In the world we live in now, everyone wants quick happiness. Ebben a világban mindenki gyors boldogságot akar. A quick fix. Egy gyors és fixált boldogságot. But that's not the reality. De ez nem a realitás, ez nem a valóság. You may get what you want. Lehet, hogy megkapjuk, amit akarunk. But then you'll want the next thing. De akkor a következő dolgot akarjuk. And in the society that we live in the West or East-West, tehát abban a társadalomban, ahol élünk, legyen ez a nyugati vagy keleti társadalom, the media feeds all the time is, if I get something, I'll be happy. A média azzal bombáz minket, hogyha valamit megkapunk, akkor boldoggá válunk. But the thing that I've learned is the more you let go, de amit megtanultam, hogy minél jobban elengedjük a dolgokat, and don't want anything, és nem akarunk semmit, your happiness goes up. Annál nagyobb mértékben emelkedik a boldogságunk szintje. So we have to be quite careful about what we're fed. Ezért nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni azzal, amivel tápláljuk önmagunkat from the media. A média oldaláról. So as we go through the steps, I'll explain more. Ahogy keresztül megyünk ezeken a lépéseken, el fogom magyarázni. But I just remembered a little slogan that I read the other day. Emlékszem egy szlogenre, amit nem is olyan rég olvastam. It said, if you don't get what you want, you'll be unhappy.
És ez azt mondta, hogy ha nem kapod meg azt, amit akarsz, akkor boldogtalan leszel. If you get what you don't want, you'll be unhappy. Hogyha azt kapod meg, amit nem akarsz, akkor is boldogtalan leszel. And if you get what you really want, És hogyha azt kapod meg, amit valóban akarsz, you'll still be unhappy még mindig boldogtalan leszel, because you know it's going to go. mert tudod, hogy az majd egyszer el fog menni, véget ér. So there's another way. Tehát van más módszer is. So we'll start the steps. És akkor nézzük meg a lépéseket. So we have step 1. Accept all. Mindenkit elfogadni, az első lépés. Accept everything. Mindent elfogadni. And this is probably the hardest step. És valószínűleg ez a legnehezebb lépés. Because what happens is we live in resistance. Mert ami történik, hogy általában elutasítást gyakorlunk, vagy azt szerint élünk. Something happens and we start thinking it shouldn't be happening like this. Valami történik, és rögtön azon kezdünk el gondolkodni, hogy nem így kellett volna annak megtörténnie. I prefer if it happened like that. Jobban szerettem volna, hogyha másként történnek a dolgok. That person shouldn't have said that to me. Annak a személynek nem szabad volna ezt mondani nekem. I didn't want them to do that thing. Nem akarom, hogy ők ezt a dolgot tegyék. Why did they leave me? Miért hagytak el engem? My happiness was based on them. Mert a boldogságom tőlük függött. So there's lots of things that happen that we don't want to accept. Ezért sok dolog van, amit nem akarunk elfogadni. And in my life, when I didn't accept, I suffered. És az életemben, amikor nem fogadtam el a dolgokat, akkor szenvedtem. Because it's a recipe for sorrow. Mert ez hozza meg a szomorúságot, ez teremti meg a szomorúságot. Because if we look at water, water wants to flow. Ha megnézzük a vizet, a víz az áramlani akar. It's the natural thing of life for things to flow. És az életnek a természetes természete is, hogy áramlik. So in this journey of life, if we put like a dam in the water, tehát az életben, hogyha valamilyen gátat teszünk az élet vizébe, then the water is held, akkor a vizet azt abban a mederben tartjuk, but it's not natural. de ez nem természetes. And sometimes that water stagnates. És ezért az a víz elkezd néha hasadni. So the natural thing of water is it wants to flow. Ezért a természetes állapota a víznek az, hogy áramlik. And the same thing for our lives. És ugyanez van a mi életünkkel is. So I wanted to, so that we go on a journey this evening together. Miután együtt megteszünk most egy utazást ezen az estén, it will make it more meaningful for you. És akkor talán jelentőségteljesebb lesz számotokra is. If you could think of a situation that's maybe a little challenging for you right now. Hogyha egy olyan szituációra gondoltak, ami számotokra most egy kihívás, and most of the challenging situations tend to have people in them. És általában az ilyen kihívó szituációban ott vannak más emberek is. Maybe there's a challenge at home. Lehet, hogy ez egy otthoni történés. Maybe at work. Vagy a munkahelyen történik ez a valami. Maybe something in your community. Vagy egy közösségen belül. But something that is a little challenging. De valami, ami egy kihívást jelent számunkra. And then as we go through the evening, és ahogy haladunk és eljutunk az estéhez, if you use that challenge to help you understand. To use that challenge so you're going to map the different steps onto that challenge. Ja, értem, elnézést, hogy haladunk majd az estében a lépésekkel kapcsolatban, hogy meg tudjuk érteni a kihívásoknak a természetrajzát. In that way you make the talk personal to yourself. És így módon önmagunkhoz tudunk majd beszélni. And then you'll benefit more. És még több haszon lesz ebből. So on a scale of 1 to 10, on a scale of 1. Tehát a mérlednek a két oldalán. Maybe pick something about 7 or 8. Tehát lehet, hogy 7-8 dolog van. So has everyone got something? Mindenkinek van most a tudatában valami? Please raise your hand if you have no challenges in your life. Kéri, hogy emelje fel az a kezét, akinek nincsen semmilyen kihívása az életében.
We all have something, don't we? Tehát ezek szerint mindannyian rendelkezünk valami kihívással, valamilyen kihívással. And the interesting thing is, we need the challenges. És az érdekes dolog ebben, hogy mindannyiunknak szükségünk van kihívásokra. There's a little voice inside that says, I don't need this. Lehet, hogy egy kis hang megszólal bennünk, ami azt mondja, hogy nem, nekem erre nincsen szükségem. But the truth is, we do. De az igazság az, hogy szükségünk van ezekre a kihívásokra. Because those challenges grow us. Mert ezek a kihívások teszik képessé a fejlődésünket. If we allow them, they'll grow us. Persze, hogyha engedjük, hogy megtörténjenek. If we resist them, they'll make us bitter. Hogyha ellenállunk, akkor még keserűbbé válunk. So the next slide. So we did this bit. Think of a situation that is some way challenging for you. Tehát akkor mindenki gondolt egy olyan szituációra, ami számára egy kihívást jelent. So the first bit is, what are you in this situation not accepting? Nézzétek meg, hogy mi az, amit nem fogadtok el abban a szituációban, tehát abban a kihívásban. Maybe there's a person in this situation that you feel they should be different. Lehet, hogy egy személlyel kapcsolatban érezzük azt, hogy nekik másképp kéne működniük, másnak kellene lenniük. Maybe they should act differently to you. Másképp kéne cselekedniük velünk szemben. Maybe it's a colleague at work. Lehet, hogy ez egy kollégia a munkahelyen, or your children. vagy a gyerekek. We want them to be different. Azt akarjuk tőlük, hogy legyenek mások. But actually, whoever's in that situation, we could call them your teacher. De függetlenül attól, hogy kik azok a szituációban, őket hívjuk a tanárainknak. And they've come to teach you something very important. És azért jönnek, hogy valami nagyon fontos dolgot megtanítsanak nekünk. So what happens if we don't accept it, we resist. És mi történik akkor, amikor nem fogadjuk el ezeket a tanításokat, ellenállunk. And then all our thoughts about changing the situation. És minden gondolatunk afele irányul, hogy megváltoztassuk az adott szituációt. All our feelings are about this should be different. Az érzéseink azzal kapcsolatosak, hogy miben kéne nekik másképp működniük, másnak lenniük. And this is why acceptance is really important. Ezért van az, hogy az elfogadás nagyon fontos. The situation is happening. Mert a szituáció megtörténik. Az adott van. Therefore, we can't resist it. It's actually happening. És nem tudunk ellenállni, mert az a dolog az megtörténik, az a szituáció az van. We don't have to agree with it, but it is happening. Nem kell azzal a szituációval egyetértenünk, de az létezik, az van. So it's come into our drama. Belép az a dolog, az a szituáció a saját drámánkba. It's in our life. Ott van az életünkben. And it's there for a reason. És valamilyen ok miatt van ott az életünkben. So that takes us on to the next slide. Oh, okay, this next bit is what might happen if you did accept. Mi történne akkor, hogyha azt a dolgot elfogadnánk? I used to think, what's the worst possible scenario? Mi a legrosszabb forgatókönyv, ami megtörténhet ebben a helyzetben? But that's not a very good way of thinking, is it? De hát nem így kéne gondolkodnunk. What's the worst thing that can happen? Mi a legrosszabb, ami megtörténhet? We could phrase it to, what's the best thing that can happen? De ezt meg lehetne úgy fordítani, hogy mi a legjobb dolog, ami ebben a dologban történhet. If I accept this as it is, what's the best thing that could happen? Hogyha elfogadom ezt a dolgot olyannak, amilyen, akkor mi a legjobb dolog, ami megtörténik? It's a much more positive way of thinking, isn't it? Ez egy sokkal pozitívabb módja annak, ahogy gondolkodni lehet. So maybe in your own situation, just think, what's the best that could come out of this? Ezért abban az adott szituációban gondoljunk arra, hogy mi a legjobb, ami ebből a dologból kiderülhet. But if we don't accept them and we're still in resistance, we don't even have these kind of thoughts. De hogyha ezt nem fogadjuk el, akkor továbbra is az ellenállás gondolatai lesznek bennünk, és nem is fog felmerülni az a gondolat, hogy elfogadjuk a szituációt. All our thoughts are about it could change, or they should change, or why, what, when, how. Minden gondolatunk afele irányul, hogy hogyan kéne a dolgoknak megváltozniuk, nekik hogyan kéne megváltozniuk, hogyan kéne a dolgoknak megtörténnie, stb. So our thinking is going outwards at the situation. A gondolataink, az érzéseink kifele irányulnak a szituáció felé. But as soon as we accept it, de hogyha elfogadjuk, abban a pillanatban, hogy elfogadjuk,
it is happening, hogy ez megtörténik, ez van, then we can take our thoughts inside akkor tudjuk a gondolatainkat befele irányítani. and start using our thoughts to what's the benefit in this? És a gondolatainkat arra használjuk, hogy elgondolkodunk azon, mi a haszon ebben a dologban. So this one, believe in benefit. A következő lépés az, hogy higgyünk a haszonban. Everything happens for a good reason. Minden valamilyen jó okból történik. When I was younger, Amikor fiatalabb voltam, I lived in America Amerikában éltem for about 2.5 years. 2,5 évig, And I went there as a nanny és egy nurseként mentem oda, to look after young children. hát illetve ilyen fiatal, nem is nanny, hanem óvónőként mentem oda fiatal gyerekekről gondoskodni. And the agency in London said that the man works full-time, the father house works full-time, the mother works part-time, and there's one little girl to look after. Hát illetve ilyen au pairként, it's like an au pair? Yeah, au pair usually cleaning, nanny just the children. Tehát ő csak a gyerekekkel gondoskodott, és akiknél az állást találta, azt mondták, hogy a férfi az teljes munkaidőben dolgozik, a nő az fél munkaidőben, és csak egy gyerekről kell gondoskodni. Rossz a mikrofon, ott hátul nem tudom hallani, itt csak a hölgyét. Nem tudom. Valami történt a mikrofon. Most már kopog. And when I arrived with this family, és amikor megérkeztem ehhez a családhoz, I found out they were millionaires. They were millionaires. Multi-millionaires. És amikor megérkeztem ehhez a családhoz, akkor láttam, hogy ők milliómosok. He didn't work full-time. Nem dolgozott teljes munkaidőben. She didn't work part-time. És a hölgy sem dolgozott fél munkaidőben. But there was one little girl. De az igaz, hogy csak egy kislány volt. Who was very lovely. Nagyon szeretetteljes volt. So, yes, it's better, isn't it? So, they said to me, we didn't want to say that we had money because people would come for the money. Nem akartuk, és mondta a család, hogy nem akartuk azt mondani, nekünk sok pénzünk van, mert attól tartottunk, hogy akkor a pénzünk miatt jönnének oda az alkalmazottak. To be truthful, I'm not sure how many millions they had, but it was quite a bit. Nem tudom, hogy mennyi pénzük volt, de hát több milliójuk lehetett. Anyway, why I'm telling you this story Miért mondom el ezt a történetet nektek? is that the lady of the house Ez háziasszony wanted to buy a new wardrobe of clothes. Új ruha készletet akart magának vásárolni. So often when we were out somewhere, she would see a little boutique, like a fashion place, and we would go. És amikor kimentünk, amikor látott egy butikot, akkor bementünk. And we weren't planning it, we just see it and she'd go, let's go there. Tehát nem volt ez egy eldöntő dolog, csak egyszer meglátta a butikot és bementünk. So I'd have the child in the pushchair and I'd be... És hát én megtoltam a gyereket a babakocsiban. But she could easily spend, I don't know how much, it's like something like 2,000 to 4,000 American dollars without blinking an eye. Tehát és pillanatok alatt elköltött 2-3 ezer, 4 ezer dollárt egy ruhadarabra. And that was in the 80s, so that was a lot of money. És ez ugye a 80-as években volt, amikor ez nagyon nagy pénznek hangzott. But why I'm telling you this De miért is story mondom el ezt a történetet nektek? is that she was the same physical size as me. Ugyanilyen méretű volt, mint én, tehát kinézetre. And so often she would say she would like something, try it on, like it, but then she'd want me to try it on so that she could see what it looked like. Gyakran, miután a méretünkben hasonlóak voltunk, ezért valamit kinézett magának, és akkor azt mondta, hogy most te próbáld fel, hogy az most hogy néz ki valakin, ugye, hogy láthassa ő
hogy néznek ki az rajta. So I felt a bit like a doll, Tehát ezért úgy éreztem magamat, mint egy ilyen játékbaba, being dressed up. akit felöltöztetnek. I never owned any of the clothes, Soha nem birtokoltam persze azokat a ruhákat, but I tried on some very expensive ones. de hát nagyon sok drága ruhát így fölpróbáltam. And why I'm telling you this story És amiért elmondom neked ezt a történetet, is sometimes I got to try on some very well-fitted jacket, very well-made jackets. néha nagyon-nagyon szépen elkészített felöltőket kellett felpróbálnom, And it felt amazing. és nagyon csodás volt az érzés. And I didn't realize till years after what a good analogy that was. És nem később értettem meg, hogy mi volt ebben az analógia, ebben a történetben. Because when you put on a jacket and it fits you just amazingly, completely fitted, and it's really well made, it's an amazing experience. Amikor valami olyan dolgot veszünk fel, ami teljesen ránk van szabva, és nagyon jó az anyaga, az egy nagyon jó érzés. But our life is the same. És ugyanez az életünkkel. Each one of us in this room, our life is like a well-fitted jacket. Mindenkinek az élete itt a szobában olyan, mint egy teljesen tökéletesen rászabott felső kabát. It is perfectly designed for your progress. És minden teljesen tökéletesen meg van konstruálva a saját fejlődésünk érdekében. But because we're often in resistance to it, de mivel mi gyakran ellenállunk, we don't appreciate what life is teaching us. ezért nem méltányoljuk azt, amit az élet megtanít nekünk. In our mind, we want our life to be something else. Azt gondoljuk, hogy van másnak kéne történni az életünkben. We want to be somewhere else. Valahol máshol szeretnénk lenni. We want other people to treat us differently. Azt akarjuk, hogy a bizonyos emberek másként bánjanak velünk. And because of all those things, we miss the lesson. És mivel így gondolkozunk, ezért hát kihagyjuk a tanulásnak a folyamatát, vagy a leckét. So we have to learn to wear our own life. Ezért meg kell tanulnunk, hogy viseljük a saját életünket. And understand that everything that happens is for a good reason. És értsük meg, hogy minden valamilyen jó okból történik az életünkben. Sometimes people come into our life for a long time. Néha az emberek hosszú időn keresztül ott vannak az életünkben. Sometimes people come into our life for a short time. Néha rövidebb ideig vannak az életünkben. Maybe we wanted them to stay longer, but they didn't. Lehet, hogy azt szeretnénk, hogy maradjanak hosszabb ideig, de nem maradnak, elmennek. But each comes to as a beautiful teacher. De mindegyik egy csodálatos tanárként lép be az életünkbe. They may come to highlight a beautiful quality that we have. Lehet, hogy azért lépne be, hogy valamilyen szép minőséget megmutassanak nekünk, ami ott van bennünk. They may come to show us our weakness. Vagy azért jönnek, hogy megmutassák a gyengeségeinket. But either way, they come as a teacher. De bármilyen módon is jönnek, bármiért is jönnek, azért tanárként jönnek. It's like everyone holds a highlighter pen. Tehát olyan, mintha mindenkinek lenne egy ilyen kihúzó ceruzája. They highlight the good in us. Egyik kihúzza a jót bennünk, and encourage that, és bátorítja, hogy azt fejlesszük. Or they might highlight the weakness. Vagy pedig kihúzzák a gyengeségeinket, megjelölik a gyengeségeinket. And what they're saying is, you need to change. És amit mondanak, ami üzenetet mondanak, hogy szükséges lenne a változás. So in these situations, whatever they are, especially the challenging one, there's the greatest learning. És ezekben a szituációban, különösen a kihívó szituációban nagyon sok mindent lehet tanulni. And if we can see it like that, és hogyha ezt így látjuk, if we can perceive that there's great learning in it, hogyha látjuk, hogy milyen nagyszerű a tanulási lehetőség ezekben, we don't need to suffer, akkor nem kell szenvedni, and we can move forward very quickly. És nagyon gyorsan tudunk előre haladni. So, the next slide. In your own situation that you're thinking of this evening, és abban a szituációban, amire gondolhatok, can you discern the learning, the benefit and learning in this situation?
Meg tudjátok különböztetni, hogy mi ebben a tanulás. In this moment now, just think, what am I meant to learn from this? Hogy mit kell megtanulnom ebben a pillanatban. Why is this situation here? Miért van itt ez a szituáció? What is it teaching me about myself? Mit tanít ez a szituáció önmagammal kapcsolatban? And the next point. Következő pont. That one. Maybe it's there. Yeah, what quality needs to merge within you? What's Milyen the quality? minőséget kellene felmeríteni önmagamban? What good quality Milyen jó minőséget kellene felmeríteni önmagamban? has this situation come to grow in you? Ez a szituáció milyen jó minőség fejlesztéséért merült fel az életben? In this moment now, can you get an idea of what it's come to grow in you? Ebben a pillanatban tudnátok ezen gondolkodni, hogy ez az adott szituáció, amire gondoltatok, milyen jó minőség fejlesztéséért van? Without saying the situation, can you share the words? Anélkül, hogy elmondanátok magát a szituációt, vagy megosztanátok másokkal, mi az a minőség, amire így gondoltatok? What quality has it come to make great in you? Mi az a jó minőség, ami felmerült bennetek, hogy ez a szituáció ezt szeretné fejleszteni? And if you shout it out, then it can be translated. És ha valaki megosztana, akkor még le is fordítaná neki. So we had humility. Itt az alázatosság hangzott el. Patience. Tolerance, I heard. Tolerance. Tolerance, patience. Tehát itt a türelem hangzott el, illetve a tolerancia. Acceptance. Acceptance. Forgiveness. Forgiveness. Love. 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 To know the self. To know the self. There's a line in one of the Bliss songs, and it says, I was deceived by my best friend so that I could find out who I am. Van egy nagyon jó dal, nagyon szép dal, van egy együttes, úgy hívják, hogy Bliss, és hogy a legjobb barátom becsapott engem abban, hogy megismerhessem azt, aki igazán vagyok. Can you imagine deceived by your best friend? Tehát képzeljük el, hogy a legjobb barátunk becsap abban, hogy megismerjük önmagunkat, megismerjük a legjobbat önmagunkban. Yes. Any other? Any other? Esetleg más? Courage and flexibility. A bátorság és a rugalmasság. The back. Esetleg hátul. Egyébként halljátok hátul? Szól? Jó. Okay. I'm just asking if they can hear you. So these are great qualities, aren't they? Flexibility. Ezek mind nagyon fontos minőségek, a rugalmasság például. Courage, patience, humility. Az alázatosság, vagy a türelem. Someone said love. Valaki azt mondta, hogy a szeretet. Forgiveness. A megbocsátás. These are the really strong qualities in life. Ezek a nagyon erőteljes minőségek az életünkben. And maybe one situation comes to grow these qualities in us that maybe we have the rest of our life. Lehet, hogy az a szituáció olyan minőséget akar felmeríteni, amivel egyébként rendelkezünk az életünkben. I had many situations in my life where I had to learn that if you're attached to something, you're going to suffer. Nagyon sok szituáció volt az életemben, ami megtanított engem arra, hogy ha valamihez ragaszkodok, szenvedni fogok. Be that a possession or a person, if you're attached, you're going to suffer. Legyen ez egy tulajdon, legyen ez egy személy, ha ahhoz ragaszkodom, akkor szenvedni fogok. Love is a very different thing. A szeretet egy egészen más dolog. To love and be loved is very different, but attachment brings suffering. A szeretet és szeretve lenni az egy teljesen más dolog, teljesen más minőség, de ragaszkodni az nem ez. So I had to have quite a few lessons in that one before I got the message. Volt egy-két lecke, amit meg kellett tanulni, mielőtt megértettem a leckéknek az üzenetét. But it's a big lesson for us all to learn. De azt hiszem, hogy mindannyiunk számára egy nagy lecke, amit meg kell tanulnunk. The freer you are, Minél szabadabb valaki, the more you can love. annál inkább képes a szeretetre.
So the next step. A következő lépés. Cool, calm and collected. No point in battling. Tehát nincs értelme a harcnak, a csatározásnak. Legyünk nyugodtak, legyünk higgadtak. This is a very important step, actually. Ez egy nagyon fontos lépés. And it's all about peace. És ez a lépés a békéről szól. Because I've done some surveys. Kis kutatómunkát végeztem, felmérést végeztem. And in every country that I go to, even every group, I ask this question and you can give me the answer. És mindenhova, ahova elmentem, bármilyen országba, bármilyen csoportnak tartottam ezt, föltettem ezt a kérdést. You thought you were coming just for a talk, didn't you? You didn't know it was going to be interactive, did you? Ugye azt gondoltak, hogy egy előadásra jöttök, és nem fognak benneteket is kérdezni az előadás során. But I'd like to hear from you. De én szeretnék egy-két választ hallani tőletek. Because I haven't asked this question in Hungary yet. Ezt a kérdést még nem tettem fel Magyarországon. So I need your input. Ezért jó lenne, ha jönne valamilyen visszacsatolás. And then I can say, I asked this question in Hungary and the result was... És akkor el tudom mondani a következő előadáson, hogy ezt a kérdést föltettem Magyarországon, és az eredmény az volt, hogy... Okay, so let's imagine... Képzeljük el... a busy place. Egy ilyen nagyon zsúfolt helyet. It could be the airport. Ez lehet akár a repülőtér. Or the train station, the main train station in Budapest. Vagy a fő pályaudvar itt Budapesten. And let's imagine it's Friday evening. Mondjuk ez történjen ez a dolog péntek este. 5:45. 3:46-kor. You understand the picture, busy, buzzy. Tehát értjük, hogy a kép az azt mutatja, hogy nagyon-nagyon sok ember van, nagyon mozgalmas. People coming into Budapest. Az emberek jönnek Budapestre. People going out of Budapest. Vagy éppen mennek el Budapestről. Very active place. Nagyon aktív ez a hely. Imagine we had a survey. Tehát volt egy ilyen felmérésünk. It's called the 10-second survey. És ez pedig a 10 másodperc felmérése. So people are quite intrigued by this 10-second survey. Intrigued. Curious. Ja, úgyhogy az emberek nagyon kíváncsiak, hogy mi is ez a 10 másodperces felmérés. So because it's only 10 seconds, people think I can manage it. És miután az emberek 10 másodperc nem olyan hosszú idő, ez sikerülni fog. If we came out with a whole list of questions, people aren't going to do it, are they? De hogyha egy egész sor kérdést tennénk fel, akkor már nem biztos, hogy ezt megtennék. But most people think they've got 10 seconds. De általában az embereknek van 10 másodperc, hogy válaszoljanak. So there's one question. Egyetlen egy kérdés van in this survey, ebben a felmérésben. And they only can give a one-word answer. És csak egy szavas választ lehet adni. One word. Egy szó legyen a válasz. And the question is, és a kérdés így hangzik, what are you most looking for in life? Mi az, amit leginkább szeretnél az életedben? So we did this survey with 500 people. Ezt a felmérést 500 emberrel végeztük el. And we collated all the answers. Összegyűjtöttük az összes választ, amit adtak. And we wanted to know what the top 5 answers were. És meg akartuk nézni, mi volt az 5 leggyakoribb válasz. So what are you most looking for in life? Tehát mi az, amit leginkább kerestek az életetekben? What do you think would be the top 5 answers? Mit gondoltok, hogy lenne az az 5 válasz, ami elhangzott? Szeretet, béke, Love. Love. Peace. Peace. Health. What's health? Health, yeah. Money. Money, yeah. And so you've got love, peace, health, money, and one more? Happiness. Happiness. Thank you. End of survey. But shall I tell you something very interesting? És hát azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon érdekes volt ennek a felmérésnek az eredménye. I've asked this question probably 200 times. Körülbelül 200-szor tettem fel ezt a kérdést. All different sorts of groups. Különböző csoportoknak. Now so many countries in the world, including Hungary. Nagyon sok országban feltettem ezt a kérdést, beleértve most már Magyarországot is. And do you know the interesting thing?
És tudjátok, mi az érdekesebben? The answers are always the same. Hogy a válaszok mindenhol ugyanazok. Maybe a little different. Sometimes people say security instead of peace. Oké, volt, aki a béke helyett azt mondta, hogy biztonság. And sometimes they say wealth instead of money. Vagy éppen azt mondták, hogy gazdagság és nem pénz. De nagyjából azért hasonlók voltak a válaszok. Or they might say good relationship rather than love. Vagy azt mondták, hogy jó kapcsolatok a helyett, hogy a szeretetet használták volna. But if I asked you, what do people think money will give them? De mit gondoltok az emberek, mit gondolják, mit ad a pénz nekik? Happiness. Yes. Why do you want to stay healthy? Miért akarnak egészségesek lenni? Minden. Miért akarnak egészségesek lenni például? Elveszítették a pénzükben szaladgáltak. Because they lost their money, so they are looking for health. Yes. But if you're healthy all the time, why do we want to stay healthy? De hogyha te amúgy is egészséges vagy, akkor miért akarsz egészséget? Biztonság. Security. And when you feel secure, what do you feel? De hogyha biztonságot érzel, akkor mit érzel valójában? Egyensúly. Balance. So the summary that I'll make from this survey that I've done now is that all across the world we're all looking for the same thing. Tehát ennek a felmérésnek a végső eredménye az volt, hogy a világon bárhol legyünk, mindenhol ugyanazt keressük. We might have different ways of trying to experience that. Lehet, hogy különböző módon, vagy módokon próbáljuk mindezt megtapasztalni. But can you imagine, every single person on this planet wants the same thing. De gondoljuk el, hogy a Földgolyón minden egyes ember ugyanazt a dolgot akarja. But if you turn on the news, de ha bekapcsoljuk a híreket, meghallgatjuk a híreket, it doesn't look like that, does it? Nem így tűnik. So something's not right. Tehát akkor valami nem stimmel, nincs a helyén. And if we look at this whole thing of human being, ha megnézzük az emberi lényt, the human experience and the being experience, az emberi tapasztalatok, vagy a létezésnek a tapasztalatát. Yeah. So often when we talk about human being, we see it as one concept. Általában, amikor ez emberi lényről beszélünk, akkor egy koncepció merül fel bennünk. In Hungary, is it one word or two words? Two words. Two words. So this is giving us a big clue. Two things made up of two parts. Tehát végül is az, hogy két szót is használunk, emberi lény, ez arra utal, hogy két dolog van ebben. So we focused on the human bit. Akkor most egy kicsit fókuszáljunk az emberi oldalára. We've given it our best shot, thoughts, time, energy. Az emberi az azt jelenti, hogy a legjobbat adjuk mindenből, az energiánkból, az időnkből, mindenből. We want it to be the best that it can be. A legjobbak akarunk lenni, amik lehetünk. Ez az emberi oldal. Why? És miért? Miért akarunk ezek lenni? Do you know why? Tudjátok, hogy miért? Because we think it's going to give us peace, love and happiness. Mert azt gondoljuk, hogy azzal, hogy ilyenek vagyunk, ez adja meg a békénket, a boldogságunkat. We've invested so much thinking and feeling in it, we want to return. Miután nagyon sokszor ezen gondolkodunk, azt gondoljuk, hogy viszonzásképpen valamit kapnunk kell. But does peace, love and happiness lie in the human bit or the being bit? De vajon a béke, a boldogságnak a megtapasztalása az emberi oldaltól, vagy a létezés oldalától függ? What do you think? Mit gondoltok? In the being, isn't it? It's in the being. So this whole thing about cool, calm and collected is really about we're focusing on the outside, on the human experience, and that's where we're losing our energy, our thoughts, and it's not creating happiness for us. És miután általában a külső dolgokra, az emberi oldalra próbálunk fókuszálni, ezért veszítünk el mindent, tehát nem tapasztaljuk meg ezt, amit föl van írva. So if we want to experience, if we want to experience peace in our life, happiness in our life, love in our life, we have to go in, not out. Tehát ahhoz, hogy megtapasztaljuk a boldogságot, a békét az életünkben, nem kifele kell fordulnunk, befele kell fordulnunk. We have to go in first, először befele kell mennünk, before we go out. mielőtt kifele
mennénk. Because we've all been going out, and it hasn't given us the results. Állandóan kifele fordulunk, és nem kapjuk meg az eredményt. Oh yes, we will have for a temporary period, we'll have a little bit of happiness. Lehet, hogy egy kis boldogságot megtapasztalunk. Maybe we got promotion at work and we feel really happy about it. Vagy jutalmat kapunk a munkahelyünkön, és nagyon boldogak vagyunk azzal. But 9 months later, when we see the workload, de amikor 9 hónap után látjuk azt a mennyiségű munkát, amit ránk pakolnak, not so happy about akkor már nem vagyunk annyira boldogok. So we get little tastes of happiness, but then it can go. Lehet, hogy picikét megízleljük a boldogságot, de aztán az eltűnik. And then we have to look for the next thing. És aztán megint kell valamilyen dolgot keresnünk és találnunk, hogy fenntartsuk a boldogságunkat. So the next slide. So here we practice meditation, and what meditation is going inside and experiencing these qualities that we already have inside us. Mi itt a meditációt gyakoroljuk, ami azt jelenti, hogy befele fordulunk és megtapasztaljuk azokat a minőségeket, amikkel amúgy is rendelkezünk. This was a revelation to me. Ez egy nagy felismerés volt számomra. That everything that you want to experience in life is already within you. Hogy mindaz, amit ma akarunk tapasztalni az életünkben, az már ott van bennünk. For 30 years, till I understood this, ugye 30 évenbe tellett, hogy ezt megértsem. I too was thinking that it was outside. Azt gondoltam, hogy mindezek a források kint vannak. If you went on a nice relaxing holiday, you'd feel peaceful. Hogyha elmegyünk egy szép, kellemes nyaralásra, akkor majd jól érezzük magunkat. There's a perfect person out there who's going to love me. Ha megtalálom azt a tökéletes szemét, aki majd szeretni fog engem. And if I'm successful in life, I'll be happy. És hogyha sikeres leszek az életemben, akkor boldog leszek. But I realized complete illusion. De felismertem, hogy egy teljes illúzió. And when that illusion cracks, it's very painful. És amikor ez az illúzió összetörik, az nagyon fájdalmas. But until that illusion cracks, you still do the same thing. De amíg ez az illúzió nem törik össze bennünk, ugyanazt a dolgot tesszük újból és újból. So there may be some of you in this room where the illusion is already cracked. Lehet, hogy vannak itt a teremben, akiknek ez az illúzió már összetört. Is in the process of cracking. Vagy a folyamatában, hogy összetörjön. Or it's going to happen soon. Vagy hamarosan össze fog törni. But when it happens, it's highly painful, but it's the best thing. Ami történik, hogy ez egy igen fájdalmas dolog, de a legjobb dolog, ami történhet. Because our own ego thinks it's outside. Mert a saját egónk mondatja azt velünk, hogy kint vannak a dolgok, ott kint kell megkeresnünk azokat a dolgokat. But the humility in us knows that actually it's inside. De az alázatosság azt mondatja velünk, hogy ez valójában bennünk van. And that ego is fed by the media and our culture. És ezt az egót részben a média táplálja, még részben pedig a hagyomány, a kultúra, amiben élünk. So it takes a lot of courage to say, stop. Ezért nagy bátorságra van szükség ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy állj, stop. It takes a lot of courage to say to yourself, no more. Bátorságra van szükség, hogy azt mondjuk önmagunknak, nem, többé ezt nem. And then to start learning how to really experience it. És aztán, hogy megtanuljuk, hogy ezeket a dolgokat valóban hogyan tudjuk megtapasztalni önmagunkban. So in life, predominantly, if you ask people what they're looking for in life, they'll probably say happiness is number one. Általában, hogyha megkérdezzük az embereket, valószínűleg a többség azt fogja mondani, hogy az első számú dolog, amit keres az életében, az a boldogság. I'm going to tell you a secret now. És most elmondok nektek egy titkot. Are you ready to hear the secret? Készek vagytok arra, hogy meghallgassátok. The secret of happiness. És ez pedig a boldogságnak a titka. We've already talked about accept. We've also talked about you have to have some kind of faith, belief that something's good going to happen. Tehát ugye beszéltünk arról, hogy először is elfogadásnak kell lennie, hitnek kell lennie, hogy abban a dologban van valami jó haszon. But the big secret is don't look for happiness in your life. De a harmadik lépés, ez egy nagy titok, hogy ne keressük a boldogságot az életünkben. Make yourself want to experience peace. Hanem először is akarjátok, hogy megtapasztaljátok a békét. Because without peace you can't have happiness. Mert béke nélkül nem lehet boldogság. Not the true happiness. Nem lehet igaz boldogság.
but the more you experience your own inner peace, minél jobban megtapasztaljátok a belső békéteket, the thing that will happen after that is you'll start to like yourself, even love yourself. a következő lépés, hogy elkezditek önmagatokat kedvelni, de nem csak kedvelni, szeretni. And happiness will come anyway. És a boldogság abból is jönni fog ezt követően. But if you lose your peace, De ha elveszítitek a békéteket, you've lost your happiness. akkor elveszítettétek a boldogságotokat is. So in situations when you keep your peace, Tehát azokban a szituációban, amiben meg tudjátok őrizni a békét, you'll keep your happiness. meg tudjátok őrizni a boldogságot is. And probably the one that links them both is contentment. És valószínűleg a kettő között az a kulcs, az pedig az elégedettség. Because contentment has a bit of peace in it and a bit of happiness. Mert az elégedettségben mind a kettőből van egy pici, a békéből is, meg a boldogságból is. So maybe we could just stop for a minute and just let that sink in. Most álljunk meg egy pillanatra, és engedjétek, hogy mindez leüllepedjen bent, ami eddig elhangzott. That peace is inside me. Ott, hogy ez a béke ott van bennem. So let just the world stop for a moment. Engedjük, hogy most minden megálljon számunkra. We could build a circle around ourselves. Próbáljátok egy kört elképzelni önmagatok körül. And put all our life on the outside. És mindent, ami az életetekben történik, tegyétek a körön kívülre. People, places, Embereket, a különböző tulajdonokat, szituációkat. Put them on the outside of the circle. Ezek mind a körön kívül vannak. And come on the inside of the circle. És lépjetek be a körbe. And the secret is that when your thoughts, when you let go of the thoughts about the outside things, És a titok az, hogy amikor elengeditek a körön kívüli dolgokat, peace is already waiting for you inside. akkor a béke ott vár bennetek belül. The thing that blocks our peace is the thoughts about the human experience. Azok a dolgok, amik leblokkolják ezt a tapasztalatot, azok az emberi tapasztalataink. So let's just for a moment let our thoughts, let go of thoughts about the external. Engedjük el a külvilágnak a dolgait egy pillanatra, And maybe come inside to the center of yourself. és legyünk a középpontban. Imagine there was a point at the center of that circle. És képzeljük el, hogy ennek a körnek a közepén van egy pont. Bring your attention into the center of your own consciousness. És a figyelmünket irányítsuk a saját tudatosságunknak erre a pontjára, The center point of your own mind. és ez pedig a saját tudatotoknak a pontja. All the other things are outside the circle. Minden más dolog a körön kívül van, And at that center point és ez a központi pont, is your own peace. ez a saját békétek. It's that simple. Ez ennyire egyszerű. Just for a moment, just be in the center. Egyetlen egy pillanatra legyetek itt a középpontban, And experience your own peace. és tapasztaljátok meg a saját békéteket. Thank you. So, in this life, predominantly the default position at the current time, Tehát az életben az első számú szavazatok, that our thoughts are always going outwards, azok mindig kifele irányulnak, about people, about our work, about our family. az emberekkel, a munkánkkal, a családunkkal kapcsolatban, Maybe we have enough money, we don't have enough money. hogy van elég pénzünk, most nincs elég pénzünk,
So the default position is the thoughts are going outwards. Tehát a gondolatok kifele mennek. So what we learn here is that you can take your thoughts inwards. Amit itt megtanulunk, hogy a gondolatainkat befele tudjuk irányítani. And that's where your peace lives. És miután kifele irányítjuk, ezért vagyunk békétlenek. That's where the experience of pure love is. Illetve, ha befele irányítjuk, akkor tapasztaljuk meg, hogy hol a béke, hol van a tiszta szeretet. And that's where your happiness is. És ott van a boldogság is. So imagine for a moment happiness. Képzeljük el egy pillanatra a boldogságot. That's not based on any place. Hogy a boldogságunk nem függ semmilyen helytől. Not based on any person. Nem függ semmilyen személytől. It's not based on anything that you own or have. Nem függ semmitől, amit birtoklunk. That's the kind of happiness. Happiness that's bubbling from inside, is completely independent. Ez a boldogság, ez teljesen független mindentől. Ez bennünk buborékol szinte. It's possible. Ez lehetséges. But we have to train our thinking. De ehhez trénírozni kell a gondolkodásunkat. Because the message that we've carried right through our life is happiness is out there. Mert az üzenet, amit az életünk során cipelünk magunkkal, az, hogy a boldogságot kint van. And that's the illusion we have to crack. És ez az illúzió, amit össze kell törnünk. Otherwise we'll never be that happy. Mert különben soha nem tudunk annyira boldoggá válni. It'll be just temporary. Csak ideiglenes lesz ez a boldogság. So we'll go on to the next step. Akkor nézzük a következő lépést. So this is, I call it determined delight. To have that feeling that life is delightful. Ez egy határozott, eldöntött dolog, hogy az élet az örömteli. Look for the good. Amikor a jót keressük. In our world today they look for the bad, don't they? A mai világban általában a rosszat keresik. If you read newspapers, ha elolvassuk az újságokat, it's all looking for the bad. Mindenhol a rosszat keresik. Yeah. I don't read newspapers that often. Én nem nagyon olvasok újságokat. Because mostly it's rubbish. De általában nagyon sok szemét van az újságokban. And nowadays you don't even know if it's truth. És manapság azt sem tudhatjuk, hogy amit leírnak az igaz vagy nem. It's just someone's perception of the truth. Ez valakinek az elképzelése arról, hogy mi az igazság. But sometimes when I'm traveling on the underground, they have free papers. De a metró néha adnak ingyen újságot, a metró újságot. So I read it to see what other people, what they're taking into their consciousness. És meg szoktam nézni, hogy az emberek tudatosságában mi lehet manapság. And it's like they pick one sensational story after another. És egymás után jönnek ezek a szenzációs vagy szenzációk. Hardly any good news. És alig van benne jó hír az újságokban. But there's lots of good things happening in the world, isn't there? Pedig hát nagyon sok jó dolog történik a világban. But they're out to tell us all about the bad things. De mégis ők, már hogy a média csak a rossz dolgokról tájékoztatnak minket. And this is feeding people's consciousness. És ez is táplálja tudatalattinkat. So we have to, for ourselves, look for the good. És ezért önmagunkat arra kell figyelmeztetnünk, hogy a jót keressük. First in yourself. Először is önmagunkban. So everyone has something good about them. Mindenkinek van valami jó oldala. So what is your speciality? Tehát mi a ti különlegességetek? Some of us are naturally kind. Van, aki természetes módon kedves. Some of us are naturally generous. Van, aki természetes módon tud nagylelkű lenni. Some have determination. Valakiben ott van a határozottság. Perseverance. Perseverance. You can keep kitartás. Some of us are honest. Van, aki becsületes, őszinte. Even if £1 million was left right there, we would not touch it. Még akkor is, hogyha ott hagy valaki több millió fontot, nem fogja megérinteni. But for some people, that would be really difficult, yeah? De néhányaknál ez igen nehéz lenne. Would they ne emelje fel. Would they notice if one was missing? Ja, hogy mi történne akkor, hogyha abból elvennék egy kicsikét. Yeah. So we all have different specialities. Tehát mindannyian
rendelkezünk különlegességekkel. And this speciality is what we can give to the world. És ez az a különlegesség, amit fel tudunk ajánlani a világnak. We can bring it out in our family. Ezt a felszínre tudjuk hozni a saját családunkban. We can take that speciality to work. Vagy éppen a munkahelyünkön. So this speciality, when we grow it, people love it. És amikor ezt a különlegességet fejlesztik önmagunkban, mások szeretni fogják. I have my eldest brother, his quality is integrity. Az legidősebb bátyám Integrity. Inside and outside same. Tehát ugyanaz a belső és a integritás van benne, tehát egység van benne, kívül is és belül is ugyanaz. It's been his speciality all his life. Ez volt az ő különlegessége mindig az életében. And he ended up having an award from the Queen because of his speciality. So he ended up having an award from the Queen because És ő kapott egy díjat is a királynőtől. MBE, not MBE, Master of the British Empire. MBE. De kapott egy kitüntetést akkor a királynőtől. So one speciality, and he used it in his life. És ez egy olyan különlegesség, amit mindig használt az életében. There's other specialities that he needs to nurture more. De voltak más különlegességek, amiket fejlesztenie kellett önmagában. But this one has made him very successful. De ez az egy dolog, ez az egy különlegesség, őt nagyon sikeressé tette az életében. But we all have something good. Tehát mi mindannyian rendelkezünk valami jó dologgal önmagunkban. But that also means that, the next bit, the person in your challenging situation, they also have a speciality. De a helyzet az, hogy az a személy, aki abban a bizonyos kihívó szituációban van, ő is rendelkezik valami különlegességgel. Have you noticed it lately? Nem vettük ezt mostanság észre? Benne. But everyone has one. Mert mindenkinek van valamilyen különlegessége. So maybe just for a moment think about what is their speciality. Talán most gondolkozzunk el egy pillanatra, hogy mi az ő különlegessége. And what would happen if you focused on that? És mi történne akkor, hogyha arra a dologra koncentrálnánk, fókuszálnánk? If that was your predominant focus on their speciality, Az lenne az elsődleges fókusz az életünkben, az a how különlegesség. might it change the situation? Mennyire megváltoztatna a szituációt? But often we focus on the weakness, De általában mi a gyengeségre fókuszálunk, or what they're not good at. és hogy mi az, amivel ők nem rendelkeznek. It's like with teenage children, isn't it? You can focus so easily on what they're not doing, Ugye a tinédzsereknél is könnyű arra fókuszálni, hogy mi az, amit nem tesznek meg, rather than the speciality that they have. ahelyett, hogy arra fókuszálnánk, hogy milyen különlegességekkel rendelkeznek. And then that can cause a lot of conflict in És it. ez okozza nagyon sok konfliktust. So do you know what their speciality is? Akkor most felismertétek annak a bizonyos személynek a különlegességét? If you sit quietly tonight, if you haven't got it already, if you sit quietly tonight and really think about it, they definitely have something that's good. Hogyha ma este lehet, hogy most nem találtátok meg, de ha ma este leültök és elcsendesedtek, akkor próbáljátok erre a különlegességre gondolni, hogy mi lehet benne. And probably more than one. És lehet, hogy nem is egy, hanem több különlegessége is van annak a személynek. Maybe they have 10. Lehet, hogy 10 különlegessége is van annak a személynek. And you're focused on the one thing they don't have. És arra az egyetlen dologra fókuszáltatok, amivel nem rendelkezik. Often happens, isn't it? Ez gyakran így megtörténik. Same for ourselves. Ugyanez van persze önmagunkkal is. We may have made a mistake in life. Lehet, hogy elkövettünk valamilyen hibát az életünkben. Maybe years have gone by. Lehet, hogy már az évek elteltek azóta. We've done many, many good things since. És azóta nagyon sok jó dolgot is tettünk. But that one mistake haunts us. De az egy hiba, az ott van bennünk. So we have to be also good to ourselves. Ezért önmagunkhoz is jónak kell lennünk. And understand our own speciality. És meg kell érteni a saját különlegességeinket. Because I really see if you have one speciality and you really nurture it, Mert én azt tapasztalom, hogy ha van egy különlegesség és azt tápláljátok, azt fejlesztitek,
it brings many other specialities. akkor az a dolog nagyon sok egyéb különlegességet is a felszínre hoz. So energetic enthusiasm, such a powerful thing, enthusiasm. Tehát ez a lelkesedés ez egy nagyon-nagyon-nagyon energetikus, vagy energiával teli dolog. What are you passionate about? Mivel kapcsolatban vagyunk lelkesek, szenvedélyesek. So when you wake up in the morning, do you kind of jump out of bed and you're raring to go? Amikor reggel felébredtek, akkor kiugrotok az ágyból. Because enthusiasm is this, isn't it? Mert hát a lelkesedés ez? Nem. Yeah. When you have enthusiasm, you as soon as your eyes open, you want to get up and go do that thing you're passionate about. Mert hogyha van bennünk ilyen lelkesedés, akkor abban a pillanatban, hogy felébredünk, kinyitjuk a szemünket, kiugrunk az ágyból, mert egyszerűen ott van bennünk ez a szenvedély, hogy tegyük azt a dolgot. But when we can link what we're passionate about with our speciality, és hogyha ezt összekapcsoljuk azzal, ami a különlegességünk, we can really move forward. Akkor nagyon-nagyon jól tudunk előre haladni. Very fast. Nagyon gyorsan. So even if you have a very mundane job, még akkor is, hogyha hát nagyon világi az a munka, amit végzünk, nagyon unalmas is. But you take your speciality into it. De belevisszük abba a munkába a különlegességünket. You could change the whole thing. Akkor az egész dolgot meg tudjuk változtatni. And I have a good example of this. Ezzel kapcsolatban egy jó példám. I was in hospital for about 10 days once. Kb. 10 napig voltam kórházban. And I got to know the people on the ward. És hát az embereket úgy megismertem a kórteremben. And I from the conversations that I had, és azokból a párbeszédekből, amiket folytattam velük, people were a bit nervous when the doctors came. Megértettem, hogy az emberek általában idegesek, amikor bejönnek az orvosok. Because maybe they had good news, mert ki tudja, hogy most jó híreket mondanak, már hogy az orvosok, but maybe they didn't. vagy nem. But when the tea lady came, de amikor bejön a tejás kisasszony, everyone was happy. Akkor mindenki boldog volt. She would come in, she'd be so smiley. Would you like a cup of tea? Ugye bejött a tejás kisasszony, mosolygó arca, megkérdezte, hogy szeretnél egy csésze teját. I have very nice biscuits today, would you like one? És nagyon-nagyon jó biszkitek vannak nála. Szeretnél egyet belőle? She knew her speciality was uplifting people. És ő, ez a személy tudta a különlegességét, ismerte a saját különlegességét, az, hogy felemelje az embereket. Simple job, bringing tea. Ez egy nagyon egyszerű dolog, behozni a teját. But she brought her speciality. De mégis ő belevitte a különlegességét ebbe a munkába. And she made people who were in difficult situations uplifted. És azokat az embereket, akik nehéz helyzetben voltak, felemelte. So it's all about what we do with our speciality. Tehát mindez arról szól, hogy mit teszünk a saját különlegességeinkkel. I had 2 consultants looking after me. Két orvos is volt, aki foglalkozott velem. And one of them came and sat beside me. És az egyik odaült az ágyam mellé. And she said, at the current time we don't know what's wrong with you. És mondta, hogy nem tudom igazán mi a probléma, már veled. But we're going to put you through lots of different tests. De különböző teszteken kell majd keresztül menned. And we're going to find out what it is. És meg fogjuk találni, hogy mi a megoldás. So it's much better if you stay here. Ezért sokkal jobb, hogyha még itt tartózkodsz. Because then we can get all the tests done very quickly. Mert nagyon gyorsan meg tudjuk csinálni a teszteket. She said, is that okay? És ez rendben van? Egyetértesz ezzel? I said yes, that's right. És mondtam, hogy oké, rendben, persze. I enjoyed all the tests. És én élveztem a teszteket. I went to all different machines. Különböző gépekbe tettek bele. I learned loads. Sorry? I enjoyed it. Igen, élveztem ezeket. And when my friends came to visit, I had time. És amikor meglátogattak a barátaim, akkor volt végre időm. So I enjoyed my 10 days. Tehát élveztem azt a 10 napot. But another consultant came. De aztán jött a másik orvos. And this consultant had a very different attitude. És ennek az orvosnak egy egészen más hozzáállása volt. She was definitely in her role of the consultant. Tehát ő tudta, hogy ő egy olyan pozíció, hogy ő az orvos.
She had a whole team around her of all young doctors. És követték őt a fiatal orvosok, egy egész csapat. And she hardly talked to me. Alig beszélt hozzám. She was very upset Nagyon mérges volt, ideges volt, that one of the results wasn't in the notes. hogy nem volt a bizonyos eredmény nem volt benne abba, amit oda tesznek a ágyhoz, tudjátok, nem tudom, hogy hívják. And right in front of me, she was blaming one of the doctors for not making. És előttem elkezdte az egyik orvost hát hibáztatni. So I watched this and I thought, oh, this is so interesting. És én ezt az egész jelentet úgy szemlélve azt gondoltam, hogy ez nagyon érdekes. And she went. És aztán ő elment. And I thought, what a difference in the consultants. Hogy milyen, és azon gondolkozom, hogy mekkora különbség van a két orvos között. Not as a judgment, but as an understanding. Nem egy ítéletként fogalmaztam meg ezt önmagamban, hanem egy felismerésként. One treated me like a human being, Az egyik úgy kezelt engem, mint egy emberi lényt, and the other one just treated me as a patient. és a másik pedig betegként kezelt engem. So which one would you like to be around more? Tehát ki az, akit jobban kedvelünk, hogy mellettünk legyen? So the first one won my heart, Az egyik feltétlenül meghódította a szívemet, and the second one, it was okay, a második Good oké doctor. volt, jó doktor volt, jó orvos volt, but different. Different. de egész más volt. So in life, it's not what you do in life, it's what you bring to it. Tehát az életben is ez van, hogy nem az lényeges, amit teszünk, hanem amit beleviszünk abba a dologba. So we have to find that speciality and bring it passionately into life. És meg kell találni azt a különlegességet, és azt szenvedélyesen bele kell vinni az életünkbe. So, yeah, that's it. You know, wake up in the morning. We have to get to the point where we wake up in the morning and we really want to get out there and use our speciality. Tehát amikor reggel fölébredünk, akkor tényleg valóban akarjuk fölkelni, és vigyük azt a különlegességet az életünkbe. Ne pedig az, hogy most újabb hétfő reggel. We don't want to waste our life. Ne vesztegessük el így az időnket. Yeah. I had some times in my life where I wasn't so keen to get up in the morning. Volt időszak az életemben, amikor nem voltam nagyon boldog, hogy föl kell kelnem. Don't do that. Find your speciality and get up. Ne tegyétek ezt. Találjátok meg a különlegességet, és keljetek fel. So next step. A következő lépés. So it's, yeah. So we're looking at, I've sort of talked about this, but the qualities behind actions. Tehát, hogy mi a tettek mögötti minőség. And one way to find out your speciality, because sometimes you think, oh, what's my speciality? But think about things that you really enjoy doing. You might love gardening, you might love cooking, you might like, just chatting to people. Tehát lehet, hogy valaki nehéz találja megtalálni a különlegességet. Gondoljatok arra, amit nagyon szerettek tenni. Például valaki szeret kertészkedni, a másik szeret főzni, a harmadik szeret cseregni a barátunkkal, ismerősökkel. Because in those things that you really enjoy in life, and what I mean by that is, when you're doing that thing, you don't worry about time. Tehát mit értek az alatt, hogy valaki élvezi az, amit tesz, hogy akkor nem aggódik amiatt, hogy most az idő ezzel eltelik, nem gondol semmi másra, hanem arra a dologra koncentrál, amit éppen tesz. And if you ask yourself the question, what do I experience when I'm doing this? És ha fölteszitek önmagatoknak a kérdést, hogy mit tapasztalok meg ez idő alatt, amíg azt a dolgot teszem, and you'll probably see there's a lot of qualities behind it. Akkor valószínűleg nagyon sok minőséget fogtok felfedezni a dolgok mögött. And those are your specialities, they're natural to you. És ezek azok a minőségek, ami természetes módon ott vannak bennetek. And if we have them for one activity that we like, why can't we bring them into the rest of the life? És hogyha az a minőség ott van abban a bizonyos tevékenységben, akkor miért ne tudnánk ezt a minőséget belevinni a többi tevékenységünkbe is? So a little exercise for yourself, maybe tonight, tomorrow, to think about what's the things in life that I really enjoy doing and what's the good qualities behind them. Akkor nézzünk meg ezt a gyakorlatot, egy kis gyakorlat nektek, akár ma estére vagy holnapra, hogy mi az a dolog, amit szerettek csinálni, és abban a dologban milyen minőségek vannak. So it's not about your skill, it's about your qualities. Tehát itt most nem a képességről van szó, hanem a minőségről. So even if it's something like gardening,
Például, hogyha ez a kertészkedés, you have to be someone who can vision. tehát erről lehet egy víziónk. You have to give it time and energy. Ugye arról a dologról, hogy milyen legyen a kert. Erre időt szánunk, energiát szánunk arra a dologra. You have to have love of silence. Szeretjük például a csendet, ugye a kertben csend van. You have to appreciate nature. Méltányoljuk, szeretjük a természetet. You have to be caring to the flowers. Gondoskodóak vagyunk, szeretjük a virágainkat. Lots and lots. Tehát nagyon sok olyan dolog van, amit felismerhetünk magunkban. But even if it's another kind of activity, like Vagy lehet ez cooking, egy más tevékenység, például a főzés. there's lots of specialities in it. Ebben is nagyon-nagyon sok minőség van, különlegesség van. So the next step. So free to fly. Szabadon repülni. The universe supports those with courage. Az univerzum azokat támogatja, akikben bátorság van. So the first courage is to get out of bed and show up. De az első bátorság, hogy keljünk fel az ágyból. Without that, nothing can happen. Mert semmi nem történhet. But do you know what my greatest fear in life was when I was little? Tudjátok, hogy mi volt a legnagyobb félelmem, amikor gyerek voltam? And it went right through to my 30s. És igazán ez elkísért engem egészen a 30-as éveimig. My greatest fear was public speaking. És a legnagyobb félelem az volt, hogy a nyilvánosság előtt kelljen beszélnem. Terrified. Egyszerűen elborzadtam tőle. And now I do it for my living. És most én ezt folytatom, ezt teszem a megélhetésemért. I'm always in front of groups. És mindig csoportok előtt kell beszélnem, emberek előtt kell beszélnem. So the courage to face our fears. Tehát a bátorság ahhoz kell, hogy szembe tudjunk nézni a saját félelmeinkkel. It makes us free to fly. És ez az, ami képessé tesz minket arra, hogy szabadon repüljünk. So if I can face my fears and be in front of all of you, tehát, hogyha én szembe tudtam nézni a félelmemmel, és most itt vagyok előttetek, what can you not do? akkor ti mit ne tudnátok megtenni? But that's the courage. És ez a bátorság. If I hadn't taken those steps of courage, 20 years ago, Hogyha nem tettem volna meg a bátorságnak ezeket a lépéseit mondjuk 20 évvel ezelőtt, I couldn't be here sharing akkor with you. most nem tudnék itt ülni és megosztani mindezt veletek. And it's the same for us. Things hold us back. Tehát ugyanez van mindenkivel, a saját dolgai tartják vissza. So we need to be aware of what's holding us back Ezért föl kell ismerni, hogy mi az, ami visszatart minket, and take steps to move forward. és meg kell tennünk, vagy meg kell lépnünk azokat a lépéseket, amik előre visznek. So if there's any of you in the audience feeling that, I could never get up here and do a talk like this, Van itt valaki, aki úgy gondolja, hogy soha nem ülne ide és tartana egy beszédet? it's not true. Ez nem igaz. The first time I was on stage, my knees were shaking. Első alkalommal, amikor megkértek, hogy tartsak előadást, akkor remegtem. And I talked to some very experienced public speakers. És olyan emberek előtt beszéltem, akik nagyon tapasztalt előadók voltak. And once upon a time they were all nervous. De hát egy ponton ők is idegesek voltak, amikor elkezdték. Occasionally you have someone who's natural from birth, but very Persze, rare. ritkán előfordul, hogy ez valakinek természetes adottsága, hogy tud a publikum előtt beszélni. I looked after a little boy once who was like from age 4, he was like natural comedian. Tehát emlékszem, hogy egy kisgyerekre vigyáztam, aki 4 éves volt, és olyan komikus volt, szóval az egész lénye tele volt humorral. But most people have to grow. De hát a legtöbb embernek ezt fejleszteni kell önmagában. So the question is, Tehát a kérdés, what is holding you back? hogy mi az, ami visszatart minket. And the next question, A következő kérdés. what do you need to resolve in yourself in order to be free? Mit kell megoldani önmagatokban, hogy szabadok legyetek? And you know that challenging situation that we talked about at the beginning, És tudjátok, abban a kihívó szituációban, amiről az elején beszéltünk, maybe they're connected. Ezek a dolgok összekapcsolódnak. Tehát ez a kihívó szituáció, és pont ez a kérdés.
Because I noticed in myself there was one situation Én felismertem, hogy az életemben egy bizonyos szituáció, that came with its challenges, ami úgy jött, mint egy kihívás, but actually I realise now it came with such gifts. És most már felismerem, hogy ez egy nagyon nagy ajándékként jött az életembe. And it's really grown me a lot. És nagyon nagy fejlődést tett lehetővé számomra. I'm not going to tell you the details. Nem fogom elmondani a részleteket. Well, a little bit maybe. Oké, egy kicsit elmesélek belőle. This line from the song which you said earlier, it wasn't best friend, but someone I cared about rejected. Oké, ez a dal, amiről beszéltem, nem a legjobb barátomból, de valaki, akiről nagyon sokat gondoskodtam, aki aztán elutasított engem, vagy visszautasított engem. And at the time it was, you know, És akkor, hát, fájdalmas volt. But now I feel like, wow, it's taught me so much, it's grown me so much. Most én úgy érzem, hogy ez nagyon sok mindenre megtanított engem, és lehetővé tette a fejlődésemet. So in this song, which I talked about, ebben az énekben, amit említett korábban, before I never heard the line. Korábban soha nem hallottam ezt a sort benne. But since I went through this experience, this line, I was deceived by my best friend to find out who I am. És ugye ebben a sorban az van, hogy a legjobb barátom becsapott engem, és ezt tett lehetővé arra, hogy megismerjem önmagamat. Some of the lessons in life are a little tough. Lehet, hogy az életben egy-két lecke nagyon kemény. But if you allow them to grow you, oh, there's so much freedom in them. De hogyha engedjük, hogy az a lecke a fejlődésünket szolgálja, akkor abban nagyon nagy a szabadság, a felszabadító érzés. So you have to accept them all. Tehát el kell fogadni. So acceptance is the starting point. Tehát emlékeztek, az elfogadása a kezdeti első lépés volt, a kiinduló pont. But freedom is the end point. És a szabadság a végső pont. And there's one more step. És egy utolsó lépés van. Greatness of God. Hát ez Isten nagyszerűsége. Get the help that is available, because I could not be on this stage now talking to you if I hadn't taken that help. Én most nem ülnék itt a színpadon, és nem beszélnék veletek, hogyha nem vettem volna ennek a segítségét. Tehát adjuk a segítséget, ami elérhető számunkra. So we'll go into a little reflection afterwards, but I just want to share about this because, you know, I see God, and that word has got a lot of baggage around it, but you could call it the supreme or the divine or any word like that. But in English, the G, I needed a G, because you'll see later. Tehát ha Istenről beszélünk, persze őt nevezhetjük a legfelsőnek, az Istennek. Ja. So in this, imagine there's a source where you can receive whatever you want. Képzeljük el, hogy van egy forrás, ahonnan mindent vehetünk, amire szükségünk van. A source of unlimited peace. Egy forrást, ahol megtaláljuk a korlátlan békét. Unconditional love. A feltétel nélküli szeretetet. Unending happiness. A végtelen boldogságot. Would you like to be around that source? Szeretnék a körül a forrás körül időzni? Because what I learned was that this being is like that. Mert amit én megtapasztaltam, hogy ez a lény, ez ilyen. Supreme. Ő a legfelső. Supreme in qualities. A legfelső minden minőségben. And actually what I'd learned from childhood, és amit megtanultam gyermekkoromtól kezdve, and teenage years was not really what my experience is now. És azok a tapasztalatok, amiket a tínédzser koromban szereztem, egészen mások, mint amivel most rendelkezem. But when we tune into the beingness in ourselves, amikor a létezésünknek a mélységét keressük önmagunkban, then we're on the right frequency to tune into this supreme being. Akkor vagyunk a helyes frekvencián, hogy ráhangolódjunk erre a lényre, a legfelsőre. And this supreme being is sending out this energy. És ez a legfelső, ez küldi felénk az energiáját. It's like a multifaceted energy all the time. És ez egy olyan
all different kinds of energy. Ez mindenféle energiát tartalmazó energiahalmaz. So this Supreme Being is always peaceful, loving and happy. Ez a legfelső lény, ez mindig békés, mindig boldog, mindig szeretetteljes, szerető. Yeah. So what I've learnt is, if I in a situation where I need to be more calm or peaceful, then I can just tune in and receive it. És amit megtanultam, hogy ha egy bizonyos szituációban nyugodtabbnak kell lennem, békésebbnek kell lennem, akkor egyszerűen csak ráhangolódom erre az energiára, erre a forrásra. When I was rejected in this situation, de hogyha elutasítom azt a szituációt, I felt so much love coming from the Supreme Being. Reject? Not from the human being. Okay. De hogyha elszakadom az emberi oldaltól, akkor nagyon-nagyon sok energiát tudok tőle venni. It's almost like I felt more love coming than normal. Úgy érzem, hogy sokkal nagyobb szeretetet tapasztalok általa, mint ami normális lenne. It's almost like that Supreme Being was thinking, this one down here needs a lot of love. Ez olyan, mintha ott föntről néz, és azt mondja, hogy ennek az egynek nagyon sok szeretetre van most szüksége. So I kept tuning in and I was receiving so much. Ráhangolódom, és olyan sokat tudok tőle venni. So then it was easier to get through this situation. És akkor sokkal könnyebb ezzel keresztül menni azokon a szituációkon. And it made me understand in a much deeper way. És lehet, hogy mélyebben is megértem. That human beings fluctuate. Ugye az emberi lények azok ingadoznak. Sometimes they love you, sometimes they don't. Néha szeretnek, néha nem szeretnek. Sometimes they're happy to be around you, sometimes they want their space. Néha örülnek, hogy velünk lehetnek, néha a saját helyüket akarják, vagy saját maguknak akarnak lenni. Magukba akarnak lenni. Sometimes they appreciate you. Néha méltányolnak minket. Sometimes they've got so much of their own stuff, they're blocked off. Néha annyi minden van a fejükben, hogy teljesen le vannak blokkolva. Whereas this Supreme Being, ever available, de ez a legfelső lény, ez mindig elérhető, and never fluctuates. És soha nem ingadozik. Is always in a good mood. Mindig jó hangulatban van. So, take the help that's available. That's all I say. Tehát vegyük a segítséget, ami kéznél van. So what do you need to receive? Maybe you need more peace, maybe you need more love, maybe you need more happiness. Mi az, amire szükségetek lehet? Lehet, hogy több békére, lehet, hogy több szeretetre, lehet, hogy több boldogságra. So God is like the spiritual sun. Isten olyan, mint a szellemi nap. The sun is always shining. Ugye a nap az mindig süt. Sometimes we think it's not shining because of the clouds. Lehet, hogy azt gondoljuk, hogy ma nem süt a nap, mert hogy a felhők eltakarják. But when you go in an airplane above the clouds, the sun is always shining when it's daytime. De hogyha a repülőgéppel a felhők fölé emelkedünk, akkor láthatjuk, hogy a nap az mindig süt. It's just the clouds in us that block it. Ugye a felhők, amik ott vannak bennünk, azok, amik leblokkolnak minket. So we can't guarantee the physical sun is going to shine all the time. Persze ezt nem tudjuk garantálni, hogy a fizikai nap az mindig sütni fog. But the spiritual sun is always shining. De a szellemi nap az biztos, hogy mindig. So it's always there for us to take support and help. És ő ott van azért, hogy vegyük tőle az állandó támaszt, az állandó segítséget. And this being always wants to help us. És ő mindig segíteni akar. We just have to learn to tune in. Csak meg kell tanulnunk, hogy hogyan hangolódjunk rá. That's it. Ez minden. So, the final slide. És akkor az utolsó what do you need to give? Because that's the same thing, isn't it? We receive, but we need to give something. Ugye arról is beszéltünk, hogy igen, kapni akarunk, de mit kell adnunk? So if we go back to our challenging situation, tehát ha most visszatérünk a kihívó szituációnkba, if we could fill ourselves with so much peace and love and happiness, ha fel tudjuk tölteni önmagunkat olyan nagy békével, boldogsággal, szeretettel, what is this situation asking us to give? Mi az, amit kér az a szituáció tőlünk, hogy mit kell adnunk abban a szituációban? Maybe we need to give love. Lehet, hogy szeretetet kell adnunk. Accept them. Elfogadást kell adnunk. Tolerate. Toleranciát. Maybe we need to be a bit more calm. Lehet, hogy nyugodtabbnak kell lennünk. Patient. Türelmesebbnek kell lennünk. Not judge. Nem ítélkezőnek. Or maybe even if we were just happy in this situation and let them be as they have, let them just be whoever they want to be.
Lehet, hogy egyszerűen csak boldognak kell lenni, hogy legyenek olyanok, amilyenek. But we don't lose our happiness because of them. De miattuk nem veszítjük el a saját boldogságunkat. There's one more slide. És azt hiszem, hogy még egy képsor van. It works in English, I'm not sure in Hungarian. No, not really. So No. that's why it's not translated. Tehát végül is ezek a lépések egymás után, ezek most már nem nincsenek itt lefordítva, mert nem fért rá egy képsorra. Hogy ez mindent elfogadni, hinni a haszonban, összpontosított, nyugodt és higgadt, határozott öröm, energikus lelkesedés, szabad a repülésre és Istennek a nagysága, ez a And you see the little man, he's so enthusiastic, he's running up. Tessék? Boldogság ABC-je. Ja igen, ez a boldogság ABC-je, igen. Igen, A, B, C, D, E, F, G, ugye az ABCD. In English it works well. Tehát angolban nagyon jó jön ki egyébként, magyarban, hogyha lefordítanám, nem így jönnének a betűk egymás után. Köszönjük szépen! Még azért egy percet kér. Lehet. No time for question. Van esetleg kérdés például? Van. Did it make sense? Értettétek? I think we all know ourselves, don't we? We know, but we have to be continually reminded. Tehát ismerni önmagunkat és erre emlékeztetni önmagunkat. We can have some meditation together just to experience that peace again. Esetleg együtt egy rövid meditációt, hogy megtapasztaljuk a Just a békét. few minutes. We'll just have 2 minutes or something. 2 perc, nem lesz hosszú, 2 perces meditáció. So we can do the same practice. Ezt a gyakorlatot bármikor el lehet végezni. Imagine an imaginary circle around you. Tehát akkor képzeljük el ezt a kört önmagunk körül. Putting all your life on the outside. Mindent, ami az életünkben történik, tegyük a körön kívülre. It will always be there when you come back. És azok mindig ott lesznek, ha visszatérünk oda hozzájuk. Just for a few moments. Csak néhány másodpercig Come back inside forduljunk befelé, and be with yourself. legyünk önmagunkkal. The human part of myself is on the outside, Az emberi oldala a létezésemnek az kívül van, and the being part of myself és a is on the létezésemnek inside. a létezésem pedig belül. Inside myself there is peace, Bennem ott a béke, there is pure love tiszta szeretet and happiness. és boldogság. It's all there inside myself. Ezek mind ott vannak bennem. And when I tune into my beingness, És amikor ráhangolódok a létezésemre, I can access these qualities. akkor tudom elérni ezeket a minőségeket. What does it mean to be? Mit jelent a létezés? We can perceive ourselves as non-physical, Megtapasztalom önmagamat egy nem fizikai lényként, beautiful beings of light. egy gyönyörű fénylényként. I'm in the body, yet I'm not the body. Én itt vagyok a testben, de nem a test vagyok. I'm the energy force Én vagyok az energia forrása, that animates this body. ami mozgatja, irányítja, működteti a testet. I sit in the center of the forehead behind the eyes. A szemek mögött, a homlok közepén ülök, From here I can see the world, és innen látom az egész világot, yet I'm not the eyes. de én nem a szemek vagyok. I'm the energy behind the eyes. Én az energia vagyok a szemek mögött. I'm the energy that makes everything happen. Az energia, ami mindent megtört.
gondolkodást, az érzést. I am a light. Én a fény vagyok. And in the center of that energy field that I am, Ebben az energiamezőben érzem, hogy ki vagyok. there's my own peace. Ez az én saját békém. Such a beautiful serenity, Ez egy olyan csodálatos nyugalom. a natural calmness. Ez egy igazi nyugalom. When my thoughts become focused on who I am, És a gondolataim arra fókuszálnak, hogy ki is vagyok. there's natural peace. Ez a természetes béke. As I start to feel peaceful És hogy érzem a békét, and enjoy my own peace, élvezem a saját békémet, I start to like myself. elkezdem kedvelni önmagamat, I start to love myself elkezdem szeretni önmagamat. as a peaceful being. Egy békés lényként, It's nothing about the human experience. és nem gondolkodom az emberi tapasztalatokról, Just deep inside, csak mélyen önmagamban, my own peace, ott van az én belső békém, I can love myself. képes vagyok szeretni önmagamat. And where there is peace, Ahol béke van, and where there is love, ahol szeretet van, happiness blossoms. ott a boldogság virágzik. Happiness that's not dependent on anyone or anything. A boldogság nem függ senkitől és semmitől. And I can tune into the spiritual sun, Ráhangolódok a szellemi napra, that one that's always full of qualities. arra az egyre, aki mindig fel van töltve minden minőséggel, And those qualities are shining on me. és ezek a minőségek sugároznak, They're always shining on me. ezek mindig rám ragyognak, But when I tune into who I truly am, és amikor ráhangolódom arra, aki valójában vagyok, I can start to pick up the vibrations. akkor tudom felvenni, vagy érzékelni ezeket a vibrációkat, I can start to feel kezdem érezni, that sun shining on me. hogy ez a nap, ez rám ragyog, The spiritual sun, a szellemi nap, the divine, az isteni, has a rays specially for me. a sugarai azok feltöltenek engem. When I tune in, Amikor ráhangolódom, I can experience it. meg tudom ezt tapasztalni. Unlimited love, Meg tudom tapasztalni a végtelen szeretetet, never ending love. a soha véget nem érő szeretetet, A love that doesn't hurt or harm. a szeretetet, ami soha nem sért, soha nem bánt, A being a létezés, who only wants the best for me. az a lény, aki a legjobb barát mindig, Has my true interest at heart. és rendelkezik a szívem minden érdeklődésével. This makes me feel secure, Ő tesz engem, ő adja át a biztonságérzetet, loved, a szeretetet, accepted. az elfogadást, I'm a being én egy lény vagyok, having a human experience. aki emberi tapasztalatokkal rendelkezik. I need to be clear Ezzel kapcsolatban világosan kell látnom, on who I truly am világosan kell látnom, ki is vagyok valójában, and what my qualities are. mik az én minőségeim. I'm a being of peace. Én a béke lénye vagyok. Om Shanti. Om Shanti. Om I am. Om, én vagyok. Shanti. Shanti, Peace. béke vagyok. Nagyon köszönjük Margaretnak és
halljanak. És nem tudom, bennem az az érzés merült fel megint, hogy mennyire egyszerű ez az egész. Csak egyszerűen csinálni kell. És ahhoz, hogy ezt csinálj,